Sziasztok! Ez itt a Fenntarthatatlan Podcast. Ez már nem a világpremiér, azt elpukkantottuk a legutóbbi adáskor. A két műsorvezető, Kovács Szabolcs és Harsányi Bence. Hétfő reggel van, elég korán, talán még a karikák is látszódnak a szemeink alatt. Eszembe jut Garfield, aki mindig azt mondta, hogy I hate Mondays, és hogyha ezt a negatív spirált tovább visszük, akkor néhányat alszunk, és akkor már vasárnap este van, és megint elkezdünk azon szorongani, hogy jön egy hosszú-hosszú hét. Mi viszont, ahogy sok minden máshoz, ehhez is pozitívan állunk, és örömmel várjuk az elkövetkező napokat. És örömmel várjuk azt is, hogy egy ilyen nehéz témáról, mint majdnem kimondtam micsodát. Most még lehet. Most még lehet. Igen. A fenntarthatóságról úgy beszélünk, ahogy talán kevesebben, örömmel, büszkeséggel, boldogsággal, hogy minden erőnk és lehetőségünk megvan, hogy jobbá tegyük ezt a világot. Pontosan, és ha már így behoztad a szót, akkor most utoljára elmondjuk, hogy fenntarthatóság. Mostantól ez akkor tiltó listára kerül, és a zöld szót is tiltsuk be a mai adásba. Ne! Mert ha valamelyikünk kimondja, és akkor én is vállalom, akkor feladatot teljesítünk. Itt szeretném megragadni az alkalmat, hogy megmutassam, hogy én a múltkor elbuktam a fenntarthatóság szón, és talán látszik. Ott van felírva a kezemre szép nagyra, úgyhogy ma hétfőn úgy fogok járni, kelni sokfele, hogy mindenki láthatja a fenntarthatatlan szót csak más hangzókkal a kezemen. Helyes. Én viszont még adósa vagyok a feladatomnak. Én még nem küldtem el a képeslapot, de majd most neked fogom küldeni, ezért elkérem a címedet. Adásban mondom mindenképpen. És majd a rajongó hölgyek tudják, hogy hova kell menni. Ugye múltkor is elmondtuk, hogy nekünk az a missziónk, hogy a nem folytatom témát vonzóvá tegyük, szexivé akár. És erről hát eszembe jutott nyilván a hétvégi Instagram scrollolásom, ahol is bementem a bizonyos erdőbe, vagy annak az ellentétjébe, mert hogy egy feltűnően dekoratív hölgy nyújtózkodott, és én azt vártam, hogy ebből valamiféle ilyen reggeli stretch rutin lesz, vagy akár mély szöveti lazítás, talán a yin yoga lépéseit mutatja be, de igazából ő csak egyet szeretett volna, hogy minden szögből minél nagyobb része a melleinek látszódjon. Természetesen minden nem, mert azt az Instagram nem engedné. És akkor mire futott ki? Tehát akkor semmi reklám, semmi betetés, semmi... Hát önreklám volt, hogy nekem volt. Ilyen szép, tiszta, őszinte domborulataim vannak. És nyilván szakmai szemmel nézve többször is végignéztem ezt a kis videót, de utána még izgalmasabb volt a kommenteket megnézni, mert a férfiak megőrültek ezért a nőért. Írták, hogy I'm divorcing my wife, most elválok a feleségemtől, meg én majdnem láttam azt, meg én bármit megtennék, érted? És rögtön kapcsoltam, inspirálódtam, hiszen mi a Green Sense-nél azt látjuk, hogy a nők mindig eljönnek a előadásainkra, képzéseinkre, workshopjainkra, és rengeteg kérdést tesznek fel. Jóval nagyobb arányban vannak ott a nők, mint férfiak ezeken az alkalmakon, ezeket általában fakultatívan rendezik meg. Férfiak nem jönnek, pedig szerintem nekik picit nagyobb a potenciál javítani a lábnyomukon. A lábnyomukon, köszönöm szépen, majdnem hibáztam. De mi lenne, hogyha ezt a nőt megkérnénk, hogy hozzunk feladatokat? Mert lehet, hogy ő kiad egy feladatot reggel, hogy mondjuk ne folyasd a vizet, amikor fogat mosol, vagy borotválkozol, és akkor ő teljesít valamit, mint egy ilyen tranzakció. Én adok valamit, és te is adsz valamit cserébe. Magában kompromittálom, mert itt ülünk borostával, tehát egyértelmű, hogy mi már beszálltunk ebbe a küldetésbe, és inkább egyáltalán nem borotválkozunk. És mit kaptunk? Mit kaptunk, érted? Még semmit. Tehát, hogyha Green Sense nagykövet lesz a hölgy, akkor mi jár egyébként? Vagy hogy néz ki egy ilyen feladat teljesítés utáni jutalmazás? Most én néhány gondolatot így leírtam a papírra. Ide másoltad az Instáról, igen. Néhány gondolatot megosztanék veletek. Hagyjátok otthon az autót, mindenki bringával menjen a munkába, és estére sublimál a harisnyám.
Ezt is teljesítettük. Még mit hoztál? Ma kulacsal indulj el, és még tovább szakad a trikó. Ebbe se állunk rosszul, igen, de egy jó feladat. És akkor van még egy gondolat, ez már egy picit vadabb, tehát a 18 karikát ebben a pillanatban ki is lehetne tenni a képernyőre. Felejtsd el az aerosol dezodort, kenj magadra egy kis biodezodort, és lehet, hogy délután egy kicsit lejjebb csúszik a bugyim. Csodálatos. Még azért itt lehetne sok mindent. Hogyha küldesz nekem egy inget, amire te vartad fel a gombokat, akkor felpróbálom nyilvánosan, vagy tarts egy vegán hetet, és akkor én is csak zöldséggel takarom a testem, stb. Tehát igazából megtaláltuk a Green Sense nagykövetet egy ilyen vállalható, ízléses módon. És ezt a nőt mondjuk 100 000 követik, akkor már 100 000 férfit a 4 milliárdból meg tudtunk győzni, hogy Majdnem kimondtam. Nehéz azt az F meg a Z szót megkerülni, és elmondani, hogy mire gondolok. Úgy nyelted vissza, mint a könnyeiddel küzdenél. Ez nagyon szép volt, hogy a téma annyira berántott rögtön. Egyébként genya vagy, hogy most dobta be az ásba ezt az új szabályt, mert most így kapkodva keresem a szavakat, ami az alternatív, természetesebb életmódhoz kapcsolódó szokásokat így sokkal könnyebb bevezetni egy férfinél. És az a 4 milliárd emberből mondjuk megvan már 100 000. Szép. De keresünk még 50, 100, 5000 ilyen instanőt, aki szereti a domburalatait mutatni, és meg vagyunk. Köszönöm. Szerintem akkor így hagyjuk abba az adásfolyamot, mert megoldottuk az emberiség problémáit. Ha mégsem, akkor menjünk tovább, és az a vállalásom, hogy bármennyiszer is mondod ki a tiltott szavakat, csak egy feladatot kell teljesítened, jó? De hogy van ezért egy feladatlistám, te csak ne legyen rajtad annyira a feszültség. De úgy érzem, hogy én hamarabb bele fogok esni ebben a bizonyos csapdába, mint te fegyelmezettebb vagy. Biztos, hogy hibázok. Ha te hoztál a szabályt, neked egy kicsit könnyebb most. Lehet. Na jó. Menjünk rá a következő rovatra, ami a napi hír. Egy amerikai alternatív gyártó cég, az Aquipor most kezdi el nagy tételben gyártani a félig áteresztő betonját, ami három ponton is kedvezőbb, mint a mostani megoldás. Egyrészt nagyobb esőzések esetén elnyeri a vizet, és akkor nem alakulnak ki a városokban ezek a villámárvizek. A másik, hogy mivel elnyeri a vizet, ezért a fák tudnak ebből hasznot húzni, tudnak esőhöz jutni, csapadékhoz jutni, és a harmadik, hogy 80%-kal kevesebb szén-dioxidot termel a gyártás során. Tehát ez 3 az egyben, ez egy tök menő innováció. Hát elég jól hangzik, mert mindegyikről külön-külön lehetne beszélni, szerintem hosszasan, tehát összességében az, hogy megpróbáljuk eltüntetni a vizet a városokból, aztán megpróbáljuk megfogni, és micsoda őrült hadakozás megy ezzel, ez is nagyon izgalmas. Akkor ott van a csapadék, ami a talajba kerül, és talán akkor nem kéne 8 millió forintért ültetni Budapesten egyetlen egy fát. Igen, a stockholmi rendszerben melyik az? De elképesztő összeg, igen. És megértem, hogy ahhoz, hogy életben maradjanak, ez ennyibe kerül, de mondjuk, hogyha kapnának vizet máshonnan is, és nem elkeseredett módszereket kéne erre behozni. Gondolj bele egy 80x80-as kis árkot, ahova. Kivezeted, leviszed, meghozod, nagy fa, mindent, tehát hogy értem, de hogy lehet, hogyha egyébként nem ilyen állapotú földbe, vagy mondjuk ilyen talajszerűbe raknák, ahol van csapadék is, víz, akkor azért az sokkal többet számítana. Szóval drukkolunk, hogy ez az Aquipor nagyra viszi, és kívánjuk neki, hogy sok-sok város investáljon ebbe a cementbe. A hír alapján ez nagyon kecsegtető, úgyhogy hajrá, Aquipor, rá lehet keresni, és az otthoni felhasználást is megpróbálni megtenni, de senkinek nem javasoljuk, hogy repülővel 3 zsákot hazahozasson Amerikából. Várjuk meg a forgalmazást. Így van. Most következik a greenwashing generátor rovatunk. Mert hogy minden jóban van rossz, és minden rosszban van jó. Nézzünk egy múlt heti cikket, ez pénteken jelent meg a Guardianben, és arról szól, hogy az amerikai kormány megállított egy giga napelem park beruházást Nevadában. Ez nem teljesen meglepő, hiszen a jelenlegi amerikai kormány elég sok mindent megtesz annak érdekében, hogy a megújuló energiákat visszaszorítsa. Ugye az első napján, beiktatásának első napján Trump sok megújuló energiaprojektet meg is állított, és aztán egy olajkereskedő cégnek a vezetőjét helyezte az amerikai földügyi hivatalnak az élére.
És amikor bejelentette ezt a bizonyos hírt, hogy megállítja a projektet, azt mondta, hogy a hülyeség napjai véget értek ezzel az USA-ban. De ez nagyon, nagyon biztató. Hogy tudnád ezt pozitívra fordítani, mert így elsőre azt érzem, hogy a savam egy kicsit felszaladt. Ez egy kicsit rosszul hangzik, de most akkor beütjük a greenwashing generátorba, és ha tudunk ebből egy olyan cikket varázsolni, amire még most akartam, ami nagyon viccesre tudni, és nem jutott eszembe. Most ebből kreáljunk egy olyan hírt, amire a legnagyobb környezetpusztító is mosolyogva tekinthet. Oké. Íme a greenwashing generátor által gyártott hír. Nevadai napfénystop. Az elnök megmenti a sivatagot a józanész elől. Nevada sivataga fellélegezhet, szerencsére nem lesz tele ronda, csillogó napelemekkel, amelyek 2 millió háztartást láttak volna el tiszta energiával. Az amerikai elnök hősiesen megvonta a támogatást, mert hát miért is választanánk az olcsóbb, hatékonyabb, környezetbarátabb, helyben termelt politikai független energiát, amikor ott van a jó öreg kőolaj, amit drágán, sokszor korrupcióval fűszerezve, olykor több ezer kilométeren keresztül kell szállítani. A döntés mögött nyilván mély stratégiai megfontolás áll, például, hogy a napenergia mindig elérhető lesz, túl megbízható, túl tiszta, és túl kevés lehetőséget ad arra, hogy diktátorokkal patyizgassunk. Ráadásul, mi lenne a világ olajmágnásaival, ha hirtelen nem lenne szükség rájuk? Szegények még a végén kénytelenek lennének tisztességes munkát végezni, és a greenwashing generátor azzal zárja, hogy és akkor jön a pofátlan fizikai tény, a napból egyetlen óra alatt Földre érkező energia elegendő lenne az egész emberiség 1 éves energia szükségletének fedezésére. Ezt gondoljuk át. De kit érdekel a fizika, amikor kampányfinanszírozásról van szó? A sivatag tehát marad, ahogy van, forró, üres és tökéletes metafora az energiapolitikai döntések mélységére. Mert ahogy a döntéshozók szerint a hülyeség napjai véget értek, és most már teljes gőzzel haladunk visszafelé. Így a generátor utolsó mondata. De ezért nagyon sok minden még itt benne van. Tehát, hogy a sivatagban például lehet fesztiválokat tartani, hogy ne felejtsük el a nevadai sivatag híres Burning Man fesztiválját. Most oda is akkor kerülhetett volna végig napkollektor, napelem, hát akkor mi lenne? Akkor fesztivál se lenne. Hát most így, hogy belengedték, hogy sziget se lesz, most rögtön a Burning Man-t is le kell lőni, szerintem ez omlasztaná az emberek lelkét. Igen. Meg egyébként ez a csillogás, tehát azért azt is említetted, de hát az tudod, hány költözőmadarat megzavarhatna. Igen, tehát ott jön egy ilyen giga telepen egy ilyen visszatükröződés. Szerintem az, arról nem beszél, hogy ellenséges földön kívülieket is a földre irányíthatna. Hát igen, és pont Nevadát támadnák meg azért. Elég rossz lenne. Ne hívjuk fel magunkra a figyelmet. És csak egy kicsit mellélőnek, az még mindig az USA. Szóval szerintem teljesen jól döntött az elnök. De lehet, hogy Las Vegas jobban csillog, mint a sivatag közepén ezek is. Megnézzük, igen. Hát főleg, hogyha sokat nyernek a félkarú rablon, és feldobálják folyamatosan, de ezt meglátjuk. Ez a 2 millió azért elég keményen hangzik. Igen. Ez 2 millió háztartás energiára. Igen. És az amerikai fogyasztás azért jóval magasabb, mint a miénk. Tehát ez lehet, hogy egy magyar képletre átszámolva akár... Egy ország lenne. Igen, hogy belegondolok mondjuk egy amerikai hűtőbe, amivel kényelmesen a család is be tud ülni egy ilyen minden négyen, nyáron. Igen. Tehát egyik ajtót kinyitod, a másik ajtót kinyitod, és akkor még mindig ki tudsz nyitni valamit, meg még ki tudsz meg az úszoda a hátsó kertben, és folytathatnánk azt a energiapazálást, ami ott történik. Tehát ez valóban egy izgalmas projekt lett volna. Egyébként nemrég olvastam, hogy 24-ben volt az az év, amikor a napenergia immáron hatékonyabb, olcsóbb, tehát árérték arányban is megelőzte a szénhidrogéneket. Tehát most már sokkal inkább megéri nem csak környezetvédelmi szempontból, hanem a racionális gazdasági szempontokból a megújuló energiákkal foglalkozni. Akkor pont ideje volt. Pont ideje volt leütni ezt a butasságot. Igen. Hogy a fordulóponton érdemes utoljára beavatkozni, mert ott még van valami hatása. Nekem egyébként Amerikában ezek a konyhamalacok emblematikusak. Megvan ez a dolog, hogy belehámozni mindent az egyébként ilyen kádméretű csapokba,
és utána, hogy nehogy ki kelljen venni, és mondjuk kivinni a komposztba, tehát nagyon durva lenne, vagy a szemetesbe dobni, sokkal egyszerűbb bedarálni, és majd a csatornázási művek fogja kiszűrni a dolgot. Mikor a 80-as években jártam ott, akkor ez ilyen elképesztően innovatívnak és izgalmasnak tűnt valóban, hogy milyen kényelmes, és aztán így átgondolva egy kicsit felnőttebb fejjel egészen döbbenetes. Mi is pont a 80-as években jártunk arra felé, és én emlékszem, hogy az alatt a pár év alatt, amit ott töltöttünk, a végére nem maradt egyetlen egy kiskanás, ami nem lett volna megdarálva. Mert valahogy a kiskanák mindig belecsúsztak, és mindenki meg volt recésedve. Tehát a konyhamalac az egy kiskanál nem bírta megküzdeni, azt nem tudta ledarálni. Ez parádés, ez nem volt meg ez a dolog. Nekem azt hiszem, ügyesebb, vagy ilyen óvatosabb rokonaim lehettek, vagy valami extra szűrőt lehetett vásárolni talán, hogy ne menjenek tönkre. Kiskanál szűrő. Mert önmagában egyébként az otthoni komposztálásnál lehet, hogy jól jönne valami darálógép, mert ez a gyűjtögettem és vagdosom mindig a kis komposzttartóba, amit átrakok a nagy komposzttartóba, de komposztálásról szerintem még sokat fogunk beszélni, és így ezeket a konyhamalacokat tartsuk meg ott arra. Van egy ír kertész, akit követek, és rámutatott egy almafára, hogy ez egy mag nélküli almafa, és hogy ezért megőrül a nyugati világ, hogy immáron nem kell bajlódni a magokkal, sem a dinnyében, sem a szőlőben, sem sehol, de hogy ez egy evolúciós zsákutca. Ebből nem lesz új almafa. És hogy ezt a kényelmet szerintem érdemes lenne feláldozni azért, hogy legyen egy következő generáció. És ez nyilván egy metafora, de például a magok azok sok esetben talán a legegészségesebb részei a gyümölcsnek. Így a szőlőmag, hát ezeket ledarálják a héjával együtt, és sok ezer forintért árulják ki. Ezt a mellékterméket sikerült becsatornázni egy szuper egészséges termékké. Egyébként tulajdonképpen kellemes újrafelhasználása helyett, hogy eldobálnák, vagy valahogy próbálnák, ha tudnák komposztolni. Mondjuk ezt jól kell csinálni, mert te nagyon szépen szétrágod. De ugye az emberek nagy része kikerüli, kiköpködi mellére, aki a gusztustalankodik vele, te pedig rendesen megrágod azokat a szőlőmagokat. Tehát egyrészt dicséret érte, másrészt valóban az 1%-ba tartozol, aki ilyenkor nem Szerintem több, mint 1%, de ez a tudatosság, tudod, amikor a magot, arra törekszem, hogy szétrágjam az összes mert magot. Mert úgy tudod emészteni, hát egybe, hát az semmi nem. Egyben nem, igen. Bence, készen állsz a következő rovatunkra? Maximálisan. Írjunk levelet. Szóval ez a rovat arról szól, hogy egy tárgy, vagy egy élőlény, ebben az esetben egy állat lesz, kifejti a gondolatait. Papírra tudjuk az ő gondolatait vetni, és most egy Süni ír egy panaszlevelet nekünk. Egy 16. kerületi sündisznó írt be nekünk, és kérte, hogy a következő üzenetet adjuk át. Régen-régen minden egyszerűbb volt. Lehullott a levél, én meg csak oda gömbölyödtem alá, mint egy kis tüskés burrito, és már jött is az állam. De most a városban mindenki levélgyűjtő mániás lett. Még le sem ért a földre a falevél, már jönnek a mohús zacsival, és hopp, ugrott a cucc. És én ott állok, mint egy hajléktalan sün, a lakás felújítás közepén, párna nélkül, paplan nélkül, csak a tüskémmel. Múltkor már majdnem befeküdtem egy kutya olba, de aztán jött a kutya. Szóval, ha látsz egy sünit bokor alatt vacogni, akkor légy színes, söpörd el a leveleket. It's my home, üzeni a süni a 16. kerületből. Nektek pedig azt üzenem, hogy a kertben tartsatok fenn egy kis részt, ahova söpritek a leveleket. Nem kell mindent bezacsizni. Nem kell az egész kertet természetesnek hagyni. Ezt bízzátok rám. De hogyha csak egy 10%-ot meghagytok természetesebb állapotában, akkor rengeteg állatnak tudtok térdire menedéket nyújtani. És még egyet szeretnék kérni a sünök védelmében, hogy ha pedig csináltok kupacot, akkor ne gondoljátok meg magatokat a tél közepén. Mert meggyújtsátok? Hát, vagy meggyújtják, vagy akkor gyorsan összeszedik mégis, mert mégis megérkezett anyós, és beszólt, úgyhogy akkor sünnel együtt bezacskózzuk, és úgy az égetébe. Anyós nem zacskózzuk be. Őt nem, de tehát, hogy nagyon sokszor ez a probléma, hogy már akkor bolygatjuk meg ezeket a kupacokat, amikor benne vannak. Igen. És az pedig egészen pusztító, akár tavasszal, akár később, amikor már beköltöztek. Ráadásul ott vannak nem menekülő állapotuk. Nem, és a süniket szeretjük. Tehát ezek nem polocskák, meg nem egyéb olyan rovarok, amiket több félni szoktunk. A süni cuki. Süniket mentsük meg. Egyre kevesebbet látok sajnos. Nálunk ugye a 6. kerületben, a belvárosban. Eleve nincs túl sok. Eleve nem tudom, hogy van-e, ott azért vannak kertecskék, de ott valószínűleg meghúzódik.
onnan tudod, hogy laknak, hogy látsz elütve. Sajnos nem látok elütve, szerencsére nem látok elütve, de hogy nem lehetnek nagyon sokan sajnos ott a belvárosi környezetben. Sokkal több a patkány. Szintén cukik. Lehet, hogy a patkányok egy ilyen PR kampányt indítanának, akkor ugyanolyan cukikká válnának, mint a sünik. Lehet, hát nekik nem túl jó a sajtójuk. Nem. Úgyhogy ha a sajtós állást keresnék, akkor nem biztos, hogy a Patkányvilágszövetséghez mennék, bár valószínűleg rövid távon elég nagy hatást lehetne elérni. Igen. Talán egy jó rajzfilm, valami Disney, Pixar, valami nagyot vinne rajta. Elmozdulni a bázisból, az szerintem sikerekkel kecsegtetne. IKEA is egy újabb patkányplüssel kijöhetne, stb. Szerintem van is. Van, és tényleg cuki. Szegény süni. Jó, figyeljünk a sünikre, tényleg összefoglalva. Elmokáztunk rajta, de hogyha lehet, akkor hagyjunk valahol egy kis menedéket nekik. Nem kell sok minden. Egyébként meglehetősen sok faj és bokor is hálás azért, hogyha nem tüntetünk el minden tápanyagot a talajból. Ezt talán azok látják, akik ilyen 40-50-60 éve próbálnak valami kertet fenntartani egy ilyen vikent házba, és volt ez a mániákus levélgyűjtés, égetés, stb. És gyakorlatilag olyan mértékben fáradt el a talaj, hogy nem talaj van, hanem valamilyen nagyon furcsa állagú dolog, amiben egy-két gaz nő csak. De hogyha úgy nézzük, valami legalább változott, mert a levél égetés az nagyjából visszaszorult nullára, vagy nulla közeli állapotra. Most zacsizunk. Hát majd erről is leszokunk remélhetőleg vidén hamarabb. Majd megnézzük, melyik a jobb és melyik nem jobb. Érdemes lenne erről is valamit megmutatni. Valószínűleg jobb az acsizás. Hogyha megfelelő helyre szállítják, és valóban komposztálják. Igen, de azt 60 kilométert utazik egy dízel vagy benzines autóban, és... Vagy beraksz a sarokba egy ilyen műanyag valamit, és abban gyűjtögeted. Úgynevezett komposztládát, igen. De persze ezt lehetne fából is, de azért mindig árulnak ilyen mutatós... Még az önkorik osztogatnak fakereteket. Na. Érdemes ezekkel élni. Mindenképpen szeretnék a lakásba egyet, mert sok mindennel próbálkoztunk, majd a komposztálós adásban nem mesélem. Egy fakeret. Kalandjaidat. Egy fakeret. Nem, igen. No, ugye ebben a bizonyos életmódban, amiben mi élünk, és kimondhatatlan sajnos ebben az adásban, a természet közeli állapotba való visszatérés üzemmódban vannak R betűk. Recycle, reuse, refuse, rethink, és van egy, ami kifejezetten izgalmas számomra, ez a reach out, azaz, hogy szólj valakinek, írjál valakinek, tárulkozz ki, és a írjunk valakinek rovat az valahol erről szól. Most egy tea gyártó cégnek fogok írni, illetve meg is írtam, mivel itt egy picit a shaming irányba megyünk, ezért nem fogunk céget emlegetni, de szerintem nem is korlátozódik egyetlen egy cégre, hanem egyre többen kezdték el a prémium tea filtereket nem papírba, hanem műanyagba pakolni. És a levél arról szól, hogy ezt egy picit gondolják át. Tisztelt XXX tea művészek! Először is imádom a teátokat, de komolyan. Olyan, mint egy ölelés belülről, vagy egy ölelés attól az Instalánytól. De van egy kis bökkenő, ami miatt most nem csak a víz forr, hanem lassan én is. Én kezdek ilyen művészté válni a levélírás kapcsán. Miért van az, hogy a teafilteretek nem lebomló anyagba, például kenderrósba van csomagolva, hanem műanyagba? Tudom, a műanyag strapabíró, divatos, jobban belelátni a filterbe, és valószínűleg jó mutat a kirakatban, de a forró vízben sajnos nem csak az ízek oldódnak ki, hanem egy rakat műanyag is. És aztán szépen megisszuk a mikroműanyaggal együtt, és így már nem zöld teáról beszélünk, hanem műanyag zöld teáról. Kimondtam kétszer a pacska bajszát. Fejezd be a levelet, a művészetet. És akkor még 4-szer fogok hibázni addig. És ha már itt tartunk, ugye a műanyag nem bomlik le, csak ott marad, mint egy ex, akit nem tudunk elfelejteni. A Föld már így is elég stresszes, ne adjunk neki még több okot a szorongásra. Kedves teagyártók, nem lehetne inkább valami komposztálható, környezetbarát csomagolás. És akkor a végén azzal zárom, hogy köszi, hogy elolvastátok a kissé filteres levelemet, remélem hamarosan nem csak a tea lesz zöld, hanem a csomagolás is most már harmadszorra is kimondtam. Üdvözlettel Kovács Szabolcs, egy környezettudatos tea imádó, fenntarthatatlan podcast.
Hányszor mondtam ki a zöld szót? 4. Most már mindegy is. Egyrészt köszi a levélért, küld el. Valóban szinte minden teaforgalmazónál eljön az a pillanat, amikor úgy érzi, hogy prémium, igazi prémium, tehát akar filterben gyártani, és akkor benyomja ezekben a műanyagokban, mindenféle ilyen divatos piramisokba. Elkölt egy csomó pénzt a reklámra, és igazából nem jobb, és borzalmasan fenntarthatatlan. És visszük, mint a cukrot, mert jobban néz ki, mint a papír? Mi nagyon lelkesen kezdünk a filter helyett átállni a mindenféle más alternatív megoldásra, tojásokra és Igen. szűrőkre és egyebekre, és jó, teljesen jó. Arról nem beszélve, hogy elképesztően olcsóan lehet hozzájutni jó minőségű szálas teákhoz is. És sokkal jobb minőségű, mint a filterezett teák. Ha már itt tartunk. Igen, valószínűleg igen, nem szoktam nagyon őket kivagdosgatni, meg ilyesmi. Köszönöm, hogy megírtad. Én örülnék, hogyha ennek hatása is lenne, mert tényleg egy teagyártóra tudok haragudni ilyenkor. Választhatsz a feladatból, arra gondoltam, mert nem volt szép. Sejtve, hogy ebben a levélben úgyis el fog hangozni ez a szó. 2 is ajánlok, jó? Okay. Tehát vagy beszél-e valakit egy boltban egy fenntarthatatlan termék megvásárlásáról? Tehát ilyen kedvesen megszólítod és felhívod a figyelmét mondjuk a csomagolására. És ezt fel kell venni videóra? Figyelj, szerintem nem az ő személyisége jogai. Tehát már így is kapok egy pofont. Elég, ha megmutatod fotón, hogy mit kaptál utána a sérülést. A másik, ez lehet, hogy még veszélyesebb, hogy szólj egy autósnak, hogy kapcsolja már ki a motort a piros lámpánál, bringáról. Vagy a taxitrotban. Ott ne. Ott ne? Ne, hát öngyilkosok nem vagyunk, csak védelmezzük a földet. Úgyhogy választhatsz egyet, most akarod kiválasztani, vagy meglátod, hogy melyik. Én a boltban lebeszélnék valakit. Jó. Egészségtelen termékek vásárlására. Jó, és ez lehet egészségtelen, lehet egyébként a csomagolása miatt tökéletesen fenntarthatatlan. Lehet a marha hús stannál, bármit, amit kivesz, az már rossz döntés. Nem tudsz nagyon mellé nyúlni ott, hogyha lábnyomot akarsz mutogatni. Figyelj, izgatottan várom legközelebb, majd számolj be, hogyha... Jó, egyébként a Magyar Közút még nem válaszolt. Megdöbbent. Az adás nem, szerintem fognak válaszolni, de per ma még nem kaptam visszajelzést, de lehet, hogy a következő adásban. Van egy... Múltkor mutogattad a trikódat. Most van valami különleges a trikód? Most békákat nem látok rajta amúgy. Igen, nincs rajta minta, de ez egy Patagónia felső, és ez az első Patagónia felső, mert... 1981-ből. Azért jó, mert ezt már valaki használta, de aztán egy családtag főnöke kiszortírozta, ki akarta dobni, én meg megmentettem boldogan. Ez egy meglehetősen gazdag ember, akinek valószínűleg nem volt kérdés, hogy egy jobb minőségű Patagóniát vásárol, vagy egy 200 forintos... Kifejezetten személybe dobta, vagy felajánlotta, hogy hát így adjatok második belenyúlt életet? a szekrénybe, és talált ott egy konténernyi ruhát, amit már biztosan nem használna. Ez már ki volt bontva, volt ott egy pár tucat bontatlan póló is, ilyesmi. Úgyhogy volt egy ilyen kis ruhabőrze a bátyámnál. Hálás vagyok nagyon ezekért a remek termékekért, de ez volt az egyetlen Patagónia, és ugye a híre szerint ez nagyon sokáig tart, akár és hány éve hordott? Új, úgyhogy nem tudok róla beszámolni, de csak abban tudok bízni, hogy nagyon sokáig megy majd ez a műsorfolyam, és időről időre meg tudom mutatni, hogy van, hogy megszerelték, megjavították, garanciálisan cserélték, vagy mi történik vele, de hogy nagyon, nagyon boldog vagyok vele, hogy van egy ilyen, de mi van rajtad? És látszódik? Szerkesztő úr? Tökéletesen. Ez egy világ térkép, rajta kempelő emberkék természet közeli állapotban élvezik az életüket. Tudatosan. Nagyon rettegek, hogy egyszer majd a kempingezésről is fogunk beszélgetni. És én biztos vagyok benne, hogy ez majd tavasszal előkerül, mint téma. Csúnya bukások lehetnek ebből, de vannak ezzel kapcsolatban tapasztalatok. De kerekítsük le, és van egy fontos... Van egy fontos bejelentésünk, és fontos esemény. Október 1-én meghalt Jane Goodall, 91 évesen. Én gyerekkorom óta tudok róla, és követtem valamennyire munkásságát. Próbáltam 5 pontban összefoglalni, hogy mit is csinált. 65 éven keresztül kutatta a csimpánzokat. Ha valaki, akkor én tudok a csimpánzok nevében köszönetet mondani, hiszen a legújabb kutatások szerint 98,8%-a a DNS-emnek az csimpánz. Egyébként neked is, sőt,
magácskának is a stúdióban, mindenkinek. A Homo sapiens 98,8%-ban csimpánz DNS-sel rendelkezik. Nagyon közel vagyunk hozzájuk. És ezért bátorkodom beszélni arról, hogy mi mindent tett a csimpánzokért. Először is felfedezte, hogy a csimpánzok eszközöket használnak, mint ahogy mi, vadásznak és kimutatnak érzelmeket. Ez korábbi tudományos dogmákat megdöntött, hiszen immáron egy kicsit máshogy kezdtünk az állatokhoz állni. A másik, amihez szorosan kapcsolódik, hogy elkezdett nevet adni az állatoknak. Ez is teljesen új volt, hiszen korábban kvázi tárgyak tekintették a vizsgált egyedeket. A harmadik, hogy 77-ben, a születésem évében megalapította a Jane Goodall intézetet, amely a vadon élő állatok védelmét és állatjólétet támogatja világszerte azóta is. Magyarországon is működik egy Jane Goodall intézet. Ennek az intézetnek egy ilyen fiók szervezetet, a Shoots and Roots, amit magyarul úgy fordítottak le, hogy amit magyarul is, nem. 91-ben pedig egy fiataloknak szóló szervezetet hozott létre, hogy a következő generációt is bevonja a környezetvédelembe, környezettiszteletbe. És végül ENSZ béke nagykövet volt, fáradhatatlanul kampányolt az állatkínzás, környezetszennyezés és az ipari állattartás ellen. Egy mondatot szeretnék tőle hozni, vagy néhány mondatot, hiszen ő munkássága során többször beszélt az egyéni cselekedetek fontosságáról, ahogy ezt te is, meg én is nagyon fontosnak tartjuk, megfelelő hozzáállásról, és az üzenet pedig így szól, minden egyes apró cselekedet számít, minden egyes ember, minden egyes nap, minden egyes percben tehet azért, hogy jobb legyen a világ. Nyugtázzuk csönddel, és hagyjuk itt abba. Sziasztok! Szia! Ez volt a Fenntarthatatlan Podcast. Köszi, hogy néztél minket. Lájkoljál, share-eljél, kommentálj, és szeress minket. Mi is szeretünk titeket.